Kedves nézőink, most pedig ismerkedjenek meg egy kedves lovasszínész barátommal, Vadkert Imrével, alias Jimivel, aki a Kormorán együttes énekese. Eljöttünk egy 30 kilométert, letettük a lovakat a lószállítóról, és egy egész vadregényes terepre érkeztünk, nádas, tudod, a farkasok járnak, a betyárok, és minden más. Igen. Én most egy kihívásnak tartom ezt a számot, mert láttam rajtad, amikor azt mondtad, hogy hát régen ültél lovon. Ismerkedjél meg a Simivel, mert most egy komolyabb túra elé fogsz nézni. Alig várom. Tényleg? Persze. Hát akkor csapjunk bele, üljél fel. Hajrá! Szabadság, szerelem, e kettő kell nekem. Szabadság, szerelem, e kettő kell nekem. Első gyerekkori élményem, kimentünk egy telepre, és ott voltak lovak, ott ültem először lóháton, és hát egy nagyon felemelő érzés volt, és nagyon királynak éreztem magam. Éreztél valami bizsergést, mint amit a lovas emberek általában? Hát igen, abszolút. Hát felülsz a lóhátára, ez egy olyan felemelő érzés, ez tényleg olyan, mint az első szerelem az ember életében, amikor egy lóra fölül. Szabadság, szerelem, e kettő kell nekem. Ebben a nádasban azért elég sok vízimadár lehet. Erről mit eszedbe? Hát most konkrétan a kormorán madár, ugyanis aktuális a téma, ugye, mert kormorán énekese vagyok közel már egy éve, az új alakult kormoráné. Van nekünk egy zászlónk, mit nem téphetnek szét. A színek maradnak, akármilyen a szél. Álmaimban álmodtam, jó lenne szeretni, legyen olyan hely, Hol jó magyarnak lenni. Hát nem semmi ez a terep. Vigyázz a szemedre! Vigyázok, meg a ló szemeire Azt is. mondják, hogy abba hagytad a lovaglást. Hát igen, történt 7 évvel ezelőtt, hogy megindultam a ló, és nagyon-nagyon megijedtem. Viszont tavaly felkértek a Honfoglalás című rockoperában Árpád szerepére, de csak egy feltétellel csinálhattam meg, ha lóhátra pattanok. És megtetted? Meg, persze, nem gondolkodás nélkül. Nagyon-nagyon élveztem. És hát egyik szerepálmom volt. Volt valami izgalmas jelenet a próbán? Hát igen, főleg a csata jelenet, ahol nagyon óriási testem, majd aztán ki is maradtam a jelenetből, azért nagyon kemény volt ott kardozni, meg csatázni lóháton. Miért megijedtél? Vagy? Hát nem megijedtem, nem szerettük volna, hogyha a darab rovására esetleg bármi történik velem, ugye, mint főszereplővel azért. Szóval inkább hagytuk úgy az egészet. Mik a további lovas terveid? Vannak-e egyáltalán? Természetesen lovaglást azt folytatom, meg hát nagy álmom, vágyam hogy
hogy szerepelhessek esetleg a lovas filmbe, vagy még további rockoperákban, amit lóháton lehet játszani. Tehát akkor végül is lovasfilmekről is ábrándozol, vagy vágysz rá? Például milyen jellegű lovasfilmek? Menjünk be, itt nézzük meg ezt. Tudod, a tereplovaglás azért nehéz, mert főleg itt tavasszal nézd meg, hogy megnézik. Látod? Igen. Veregesd meg, tudod, ez fiatal ló. Érzik a tavaszt. Mert igazat jó, a múlt csak itt van én. Ez a nyelv, ez a sors, a lelkünk közt a hír. Hol a szabadító remény, egy rég várt új világ, miről annyit álmodtál, szegény Magyarország. Tervezed, hogy esetleg egyszer az életben lesz egy saját lovad? Hát az a helyzet, hogy már van egy csikóm. Ez engem is meglepetésként ér. Van egy egyéves kanca. Vigyázz, mert nagyon csúszik. Lelle a neve. Gyönyörűséges fekete csikó. Úgyhogy várom, hogy oda nőjön, hogy megülhessem a lovat. Hát ehhez neked sok sikert kívánok. Nagyon szépen köszönöm. Járd velem a táncot, járd a magyar kettős, karomhoz fonódjon, érezzem az erőt, ami volt szomorú bánat, de járd a magyar kettős, a jó Isten velünk maradt, egy magyar gól lett 2. Jó van, lépjünk. Álljunk meg. Várjál, szusszalnom kell, nekem is szusszalnom kell egyet, mert ez kemény volt. Hát, ahhoz képest, hogy keveset lovagolsz, becsületedre vált ez a... Hát nem akarok túlozni, közel 20 kilométer. Hát kemény menet volt, az Jó biztos. túra volt, közben már elérkezett a délidő, úgyhogy én gratulálok a mai lovas teljesítményedhez. Köszönöm szépen, és köszönöm, hogy itt lehettem. Szálljunk le, föltesszük a lovakat a lószállítóra, és egy jó ebéd vár minket. Úgy legyen. Gyere hozzád, és akkor